Sziasztok! Magyarok? Ouais? Alors c'est Norbert. Norbertnek hívnak. Elle c'est Kata. Én pedig Kata vagyok, már mint ez most én vagyok. Et ils aimeraient bien que je vous parle de l'eau. De azt kérték tőlem, hogy beszéljek nektek a vízről. On a mangé ensemble. Együtt ebédeltünk. Alors moi j'ai dit au père Lajos, mais qu'est-ce qu'il faut dire? És megkérdeztem a Lajos atyától, hogy vajon mit is mondjak a fiataloknak. Alors il faut que je vous parle de l'eau. Azt mondta, hogy beszéljek a vízről. Quand il fait très chaud, il faut boire beaucoup d'eau. Mert hogy meleg van, sok vizet kell inni. Et moi c'est celle du Saint-Esprit. Ils m'ont dit il faut parler du Saint-Esprit. Én egy másik vízről beszélek Alors nektek, comment c'est possible de vous parler du Saint-Esprit? A Szentlélekről. Et puis aussi de l'évangélisation. És az evangelizációról. Vous avez compris qu'il y a un lien entre le Saint-Esprit et l'évangélisation. Látjátok, hogy kapcsolat van a Szentlélek és az evangelizáció között. Le Saint-Esprit c'est comme le vent. A Szentlélek olyan, mint a szél. Ça peut vous emporter. Elvihet benneteket messzire. Moi j'ai très peur que le Saint-Esprit enlève toutes mes feuilles. És kicsit tartok tőle, hogy a Szentlélek Parce qu'il y a beaucoup de vent ici. elviszi az összes papíromat, amit én Bon, itt si je perds mes feuilles, je continuerai. On ira les ramasser. Ha esetleg a papíraimat elfújja a szél, hát majd összeszedem őket. Mais je demande au Saint-Esprit d'ouvrir nos cœurs. De kérem a Szentléleket, hogy nyissa meg a szívünket. D'ouvrir ma bouche. És hogy nyissa meg az én Voilà, pour számat que ce soit is. le Seigneur qui soit ici présent parmi nous. Hogy az Úr legyen jelen itt most Qui puisse közöttünk. agir ici dans nos cœurs. Hogy ő legyen az, aki a szívünkben működik itt. Et j'aimerais prendre un texte de la parole de Dieu. A Szentírás egy részét olvasnám föl. Regardez d'abord dans la parole de Dieu comment l'Église a évangélisé. Hogy együtt megnézzük, hogy az egyház kezdetén hogyan evangelizált. Et dans ce texte de la Pentecôte, És a pünkösdnek a leírásában on découvre le secret de l'Église. megtalálhatjuk az egyháznak a titkát. C'est que chacun de nous, il est unique pour Dieu. Mindannyian egyenként különlegesen szeret bennünket Isten. C'est pour ça que la joie du Christ, Krisztus öröme, c'est de nous regarder d'une manière unique, qu'on soit invité ici par lui d'une manière unique. Különleges szeretettel néz le ránk, és meghívott bennünket ide. Quelqu'un qui nous cherche, il est heureux quand on l'écoute. Valaki, aki keres bennünket, nagyon örül, amikor végre meghalljuk őt. Quand on cherche à le rencontrer. Et c'est la joie de Jésus maintenant. És Jézus így örül most. Et moi, je suis chargé de transmettre, non pas un enseignement, Amit átadnék most nektek, az nem egy előadás lesz, mais une expérience. sokkal inkább egy tapasztalat. Et cette expérience, c'est celle de la Pentecôte. A pünkösdnek a tapasztalata. C'est le secret de l'évangélisation. Ami szerintem az evangelizációnak a titka. Vous savez, les disciples, ils ont fait 3 ans avec Jésus. Tudjátok, hogy az apostolok 3 évig Et ça éltek suffisait együtt. pas pour mettre en pratique. 3 évig éltek együtt Jézussal, és mégis ez nem volt elég arra, hogy mindent valóra Mais váltsanak. après la Pentecôte, quel changement dans les apôtres. Pünkösd után teljesen megváltoztak. Ça veut dire qu'il faut faire une expérience de Pentecôte. Ez azt jelenti, hogy egy pünkösdi tapasztalatot kell mindannyiunknak megélni, Pour devenir évangélisateur. ahhoz, hogy evangelizálni tudjunk. Nous avons tous à vivre ici une expérience, Mindannyiunknak szükségünk van erre a celle de l'Esprit tapasztalatra. Saint. Megtapasztaljuk a Szent Lelket, Et c'est ça qui nous donne d'être évangélisateurs. és ez az, ami lehetővé teszi, hogy mi magunk is evangelizáljunk. Pourquoi? Parce qu'on a besoin d'un pouvoir de conviction. És miért? Azért, mert szükségünk van egy olyan erőre, amely képes meggyőzni. Un pouvoir de conviction pour secouer le monde, l'indifférence du monde. Egy olyan erőre, amely képes meggyőzni, és meggyőzni az egész világot. Le monde qui est autosuffisant, qui n'a pas besoin de Dieu. Azt a világot, aminek ma nincs szüksége Istenre. Et il y a beaucoup de nos amis qui vivent comme ça, ils n'ont pas besoin de Dieu. Nagyon sok barátaink vannak, akiknek nincs szükségük Istenre. Mais c'est pas des raisonnements qui vont évangéliser, Nem feltétlenül az észérvek fognak evangelizálni, c'est bien une énergie surnaturelle, c'est le Saint-Esprit. hanem sokkal inkább egy emberfeletti erő, ami maga a Szentlélek. Alors comment est-ce qu'on peut faire cette expérience? Hogyan tudjuk ezt mi megtapasztalni? Vous allez à la messe. Ti mentek a misére.
Le prêtre, pendant la messe, il répète une histoire. És a pap a Szent Mise alatt mond valamit. Avec une communauté autour de lui qui croit. Egy olyan közösséggel, a hívők Et pendant la messe, il y a un közösségével, miracle qui se passe. akik hisznek, valamiben hisznek. Ce És qui était ez dans la alatt mémoire, ça devient réalité. Le Christ, il est présent. a mise alatt, ami történik, végül is egy reális megtapasztalás. Eh bien, c'est la même chose avec la Pentecôte. Si nous, on écoute avec foi le récit de la Pentecôte, És ugyanezt történik, hogyha hiszünk abban, ami 2000 évvel ezelőtt ce qui történt, est arrivé aux apôtres, ami az apostolokkal ça va történt. devenir une réalité. Comme pendant la messe. Ça devient une réalité, l'Esprit Saint, pour nous. Ha hiszünk a pünkösdben, akkor ugyanúgy, mint a Szent Misén, az realitássá válhat az életünkben. D'une manière nouvelle. Egy új módon. Alors, dans les actes, ils étaient tous ensemble rassemblés. Az apostolok cselekedeteiben a tanítványok együtt voltak. Alors, c'était pas sous une tente comme ça, mais Nem egy ilyen, dans une maison qui s'appelait le Cénacle. nem egy ilyen sátor lap alatt voltak, mint itt, hanem egy Et puis, il y a un vent qui vient du ciel, úgy hívtak, hogy szenákulum. És aztán jön qui egy va remplir la maison. egy nagy szél, ami megtelti a házat, Et ils voient des langues de feu qui se posent sur chacun d'eux. és lángnyelveket látnak, amik leszállnak egyenként mindenkinek a fejére. Et puis, ils commencent à parler en langue. És elkezdenek nyelveken beszélni. Alors là, attention, il y a un petit danger. Na, itt viszont vigyázzunk, itt van egy C'est kis croire veszély. que être rempli de l'Esprit Saint, c'est chanter en langue. Ami az, hogy azt gondoljuk, hogy ha a Szentlélek bennünk van, akkor nyelveken beszélünk. Mais le chant en langue, peut-être vous connaissez pas, mais bon, le chant en langue, c'est qu'une manifestation de l'Esprit Saint. De a nyelveken való beszéd, nem tudom, hogy ismeritek-e, L'Esprit Saint, c'est beaucoup plus que cela. de az a Szentléleknek csak az egyik megnyilvánulási formája. A Szentlélek sokkal több. Il y a quelques mois, j'étais à Saint-Pétersbourg, il y a un prêtre qui m'a posé une question. Néhány hónappal ezelőtt Szentpétervárot Il m'a dit, mais voltam, vous êtes dans le chemin neuf, vous connaissez le Saint-Esprit. Je lui ai dit, bah, és egy pappal együtt voltam, aki ismeri a Sömenöv közösséget. Azt mondta Ma- nekem, te a Sömenövből vagy, ismered a Szent Lelket, je lui ai ugye? rappelé la phrase d'un grand orthodoxe qui dit, le but de la vie chrétienne, Séraphin de Sarov, le but de la vie chrétienne, c'est l'acquisition du Saint-Esprit. Mondta neki, hogy hát igen, de eszébe juttattam azt is, hogy van egy nagy ortodox, nagyon fontos ortodox szerzetes, Szeráfi Száróf, aki pedig azt mondja, hogy az keresztény életnek a célja az az, hogy a Szent Lelket befogadjuk. Alors j'étais heureux de répondre à un prêtre orthodoxe Nagyon örültem, hogy egy ortodox par une papnak parole d'un orthodoxe. egy ortodox szent életével vagy szavaival Et après, válaszolhatok. il me dit, mais est-ce que vous chantez en langue? Majd megkérdezte, igen, de te énekelsz nyelveken? Bah, je lui dis, oui. Mondtam neki, hogy hát J'allais igen. pas me cacher. Nem akartam elrejteni ezt előle. Je lui dis, je chante en langue quand autour de moi, les gens respectent cette prière, respectent ce Mondtam chant. neki, hogy igen, énekelek nyelveken, amikor a körülöttem lévők tiszteletben tartják ezt. Mais si ça fait rire les gens qui sont autour de moi, moi je chante pas en langue. De ha például ha nyelveken énekelek, és körülöttem az csak nevetést vált ki, akkor nem feltétlenül fogok Moi j'ai énekelni. été pendant longtemps au service d'une paroisse, ben je chantais pas en langue Például több éven keresztül egy plébánia szolgálatán parce que les gens voltam, ils comprenaient pas. és mivel az emberek nem tudták megérteni, nem énekeltem Donc il mindenki faut, előtt nyelveken. c'est pas grave. Nem baj, nem ez a lényeg. Mais voilà, il faut s'ouvrir aux manifestations de l'Esprit Saint. Mais l'Esprit Saint c'est beaucoup plus que le chant en langue. De nyitottaknak kell lennünk a Szentlélek megnyilvánulásaira. Parce A que Szentlélek l'Esprit Saint, sokkal több, mint az C'est l'amour, c'est l'amour complet. éneklés. A Szentlélek a szeretet teljessége. L'Esprit Saint c'est plus fort que l'amour que nous connaissons. A Szentlélek több, mint az a szeretet, amit ismerünk. L'amour des amis, Barátok szeretete, l'amour de nos parents, szüleink szeretete, l'amour érotique de nos parents aussi, vagy pedig des époux, l'amour érotique des époux. házaspárok egymás közötti szeretete. Tout ça c'est des étincelles Ezek mind csak egy szikrái annak, d'un incendie. annak a tűznek, annak a L'Esprit Saint, tűzvésznek, c'est un incendie, c'est pas ami a seulement une Szentlélek. étincelle. A Szentlélek nem csak egy szikra, az egy tűz. Et les disciples, à la Pentecôte, vont faire une expérience inexprimable. És az apostolok valamilyen leírhatatlan tapasztalatban részesülnek pünköstkor. Celle d'être aimés par Dieu. Abban, hogy Isten szereti őket. Est-ce que vous avez déjà fait cette expérience d'être aimés par Dieu? Megtapasztaltátok már ti ezt, hogy Isten szeret titeket? Vous oubliez plus jamais de votre vie. Ha igen, soha többé el nem felejtetitek az Quand vous êtes életetekben. visité par l'amour de Dieu. Ha Isten szeretette egyszer meglátogat benneteket. Vous savez, quand vous tombez amoureux, Biztos, ça fait une grande différence. amikor tudjátok, amikor
szerelmesek leszünk, vagy beleszeretünk valakibe. Un garçon qui est paresseux, les parents ils n'arrivent pas à lui dire lève-toi, il n'arrive pas à se lever le matin, il est paresseux. Egy fiú például, aki lusta, és reggel még csak senki nem tudja rávenni, hogy felkeljen. C'est impossible de le sortir du lit. Lehetetlen kihúzni az ágyból. Mais quand il tombe amoureux, il est pressé de finir ses études. De amint beleszeret valakibe, minden megváltozik. Egyből be akarja fejezni az Ça egyetemet. fait une différence immense de tomber amoureux. Hatalmas dolgokra képes az, amikor érezzük azt, hogy beleszeretünk valakibe. Et c'est ça le premier message que nous avons pour le monde. És ez talán az első üzenet, amit a világnak mondanunk kell. Vous les jeunes, vous avez ce message pour le monde. És ti fiatalok, nektek is ezt az üzenetet át kell adnotok a világnak. C'est l'expérience de l'amour de Dieu pour chacun en particulier. Ez a tapasztalat és bizonyosság, hogy Isten szeret mindenkit. Et c'est le premier projet de Dieu, c'est de nous créer pour nous partager son amour. Isten azért teremtett bennünket, hogy megossza velünk a szeretetét. Alors c'est vrai que depuis Adam, le péché il est venu, ça a bloqué ce projet. Ádám óta a bűn jelen van a világban, és ez a szeretet terv nem tudott teljesen Le péché il détruit nos kiteljesedni. familles, il détruit nos relations, il détruit notre confiance. Képes lerombolni a kapcsolatainkat, a bizalmunkat. Il sème le divorce. Nagyon sokan elválnak. Et Dieu va faire un détour, il va choisir un peuple pour nous retrouver. Et il va faire naître Jésus dans la chair pour nous retrouver, pour venir nous chercher. És Isten egy kitérőt tesz, keresi az utat hozzánk, keres egy népet, Jézus eljön és testet ölt. Et Azért, Jésus, hogy il détruit ce mur du péché. eljöjjön hozzánk, hogy lerombolja, Et il nous renouvelle dans la vie, dans la résurrection. hogy lerombolja a bűnfalát, és hogy felépítse bennünk az életet. Et nous, avec Jésus, on est capable de retrouver Dieu, de revivre cette expérience que Dieu a toujours voulu pour nous partager son amour. Mi Jézussal képesek vagyunk arra, hogy befogadjuk ezt a szeretetet. Quand on est devant Jésus, comme ce soir par exemple, on aura un temps devant Jésus, on peut retrouver le chemin vers Dieu. Jézus előtt, valahányszor Jézus előtt vagyunk, mint például ma este is, majd a szentségimádásban, újra találhatjuk ezt az On va utat. pouvoir participer au projet de Dieu sur terre. Részesülhetünk, részt vehetünk Isten szeretett tervében itt a földön. Et puis le Saint-Esprit va continuer à nous guider. A Szentlélek pedig továbbra is vezetget bennünket. Vous savez, l'amour, ça se communique pas par des mots ou par un enseignement. Tudjátok, hogy a szeretetet nem lehet szavakon keresztül átadni, vagy pedig egy előadáson keresztül. L'amour, c'est pas intellectuel, c'est pas abstrait. A szeretet nem absztrakt, Il nem, faut une étincelle, il faut des langues de feu qui se nem posent sur nous. intellektuális, hanem szükség van egy szikrára. Parce qu'on est aimé par quelqu'un qui s'est fait chair. Jésus, il s'est fait chair Azért, mert comme nous. szeretve vagyunk, szeretnek bennünket. Il Jézus n'est pas által loin, il est szeretve pas loin de vagyunk. notre humanité. Nincs messze tőlünk. Alors, dans l'amour de Dieu, vous trouvez tout ce qu'un jeune homme cherche dans une jeune fille. És Isten szeretetében mindent megtaláltok abból, amit például egy fiatal ember keres, amikor egy fiatal lány szeretetét Dans várja. l'amour de Dieu, vous trouvez tout ce qu'une jeune fille cherche dans un jeune homme. Isten szeretetében mindent megtaláltok abból, amit egy fiatal lány keres, amikor egy férfi szeretetét várja. Parce que l'amour du Christ, il est agapé, il est donation, il se donne Jésus. Il veut se donner à nous, Mert Jézus szeretete, agapé, adja önmagát, mais il est aussi érotique. Il y a un attrait chez Jésus pour nous. de mégis van benne egyfajta erotika abban az Jésus, értelemben, hogy il est vonz attiré magához. par nous, il a soif de nous. Jézus vonzódik hozzánk, és magához vonz bennünket. Comment vous le savez? Honnan tudjátok ezt? Mais quand on vous le dit, Hát, amikor mondjuk nektek, c'est quand on vous le dit qu'il se passe quelque chose en nous. amikor halljátok ezt, akkor történik valami C'est quand notre bennetek. oreille entend ce message que l'Esprit Saint agit en nous Amikor a fülünkkel halljuk ezt az üzenetet, a Szentlélek működik bennünk. et qui nous dit oui, c'est comme ça que Jésus te désire. És azt mondja nekünk egy belső hang, C'est pas igen, parce que le Père Norbert le dit, c'est parce que Jézus. l'Esprit Saint le dit dans ton cœur. Jézus így szeret és így vár rád. Nem azért, mert a Norbert atya most így beszél, hanem szívedben hallod a hangot. Alors, la première expérience de la Pentecôte, c'est l'amour de Dieu à cause du Christ. On retrouve l'amour de Dieu. Pünkösdnek az egyik első tapasztalata, hogy megtapasztaljuk Isten szeretetét Krisztuson keresztül. Ça a transformé les disciples. A
tanítványokat ez teljesen átformálta. qui étaient tout peureux, qui étaient enfermés dans la maison. Akik féltek, akik bezárkoztak a házban. Et après la Pentecôte, ils sont sortis dehors, il n'y avait plus cette peur, Pünkösd után pedig semmi nem volt már ebből a ils ont donné leur félelemből. vie, Kimentek az utcákra, életüket adták. tous ont donné leur vie dans les apôtres. Mindannyian, egytől egyik életüket Mais adták. qu'est-ce qu'ils avaient vécu? Ugye mit éltek meg? Qu'est-ce qu'ils ont vécu? Mit éltek Et meg? nous, si on refait cette expérience, si on vit cette expérience És mi, ha mi de is l'Esprit Saint, megtapasztaljuk a Szentlélek, eh bien, nous allons avoir ce pouvoir de conviction egy új pünkösdöt tapasztalunk pour meg, tous ceux qui sont assoiffés, mi is képesek leszünk elmenni a világba, és pour tous ceux beszélni qui tombent parce qu'ils ont azokhoz, perdu l'amour de Dieu. akik már nem hisznek Isten szeretetében. Alors, il y a une deuxième chose qui se passe. Egy második dolog is történik. Donc, il y a les flammes de feu qui se posent sur les têtes. Lángnyelvek, jó, a fejeken, oké. Et puis ensuite, Aztán dans le pedig texte, eh bien, ils sont à Jérusalem. Et puis, il y a une multitude de Juifs de toutes les nations qui sont devant eux. Jeruzsálemben vannak, és nagyon sok zsidó van jelen a városban. Et ceux qui parlent, c'est des gens qui viennent de Galilée, de Égère, si vous voulez. És akik ott beszélnek, olyan emberek, mint Galileából jönnek, mint hogyha Egerből Et jöttek c'est volna. comme si les Slovaques, les Tchèques, les Français, ils comprennent tout ce que disent les gens de Égère. Ez olyan, mint hogyha a szlovákok, csehek, minden országból jövő emberek mind megértenék azt, amit az egriek mondanak. Mais qu'est-ce que c'est ça? Ugyanez micsoda? Ils étaient des pêcheurs, ils étaient galiléens. Halászok voltak, galileaiak. Le Saint-Esprit vient sur eux, Szentélek ils ouvrent la leszáll rájuk, bouche kinyitják a szájukat, et tout le monde les comprend. és mindenki megérti őket. Et le texte dit, ils écoutaient les merveilles de Dieu. Quand on ouvre la bouche dans le Saint-Esprit, on dit les merveilles És a de Dieu. szöveg azt mondja, hogy mindenki Isten csodás tetteit hallotta. Amikor a Szentlélek által megnyitjuk a szánkat, Isten csodás tetteit Et les hallják. gens, le texte dit, ils sont émerveillés, ils sont stupéfaits. Az emberek pedig meglepődnek, csodálkoznak. Comme dans les théophanies. Dans la Bible, il y a des théophanies. Mint a különböző teofániákban, Isten Et ben dans la megjelenésekben. Pentecôte, il y a comme une théophanie. Le Saint-Esprit, c'est pas simplement une énergie. Le Saint-Esprit, c'est Dieu lui-même. Pünköstkor a Szentlélek nem csak egyszerűen egy plusz energia, hanem maga Isten, aki kinyilvánítja Le önmagát. Saint-Esprit, c'est pas une créature, c'est Dieu lui-même qui vient, qui se manifeste. A Szentlélek nem egy teremtmény, hanem Isten maga nyilvánítja ki önmagát. Et le Saint-Esprit fait sauter les frontières de la langue. És képes a nyelvhatárokat teljesen eltörölni. Et tous les Juifs de toutes les nations entendent. A különböző nemzetekből Puis jött après, il y aura une zsidók, deuxième étape avec Corneille, mindenki megért mindent. plusieurs chapitres après. Aztán jó néhány fejezettel Et pour la később première fois, le Saint-Esprit va tomber sur quelqu'un qui est non-juif, il s'appelle Corneille. Cornelius százados esetében a Szentlélek először egy olyas valakire száll rá, aki nem zsidó. Uniquement quand Pierre entre dans sa maison. Akkor, amikor Péter belép a házába. Pierre, il dit à Corneille, qu'est-ce que tu veux de moi? Péter megkérdezi Corneliustól, de hát mit akarsz tőlem? Et Corneille, il dit, mais non, c'est toi. Dieu m'a dit que tu devais me dire quelque chose. Százados azt mondja, de hát neked kell valamit adnod Et quand nekem. Pierre, il ouvre la bouche et qu'il dit Jésus, És amikor Péter kinyitja a száját, és azt mondja, hogy Jézus, le Saint-Esprit tombe sur Corneille. a Szentlélek egyszerűen ott van Cornelius századoson. Voilà, ça c'est le premier non-juif sur qui la grâce de l'Esprit Saint tombe. Az első nem zsidó, akire a Szentlélek leszáll. Le pouvoir de conviction tombe sur Corneille. L'amour de Dieu tombe sur Corneille. Isten szeretete leszáll századosra. Quand Pierre a ouvert la bouche et a dit le nom de Jésus dans la puissance du Saint-Esprit. Amikor Péter megnyitotta száját, és kimondta Jézus nevét, akkor történt ez. C'est que l'Esprit Saint, il pousse l'Église Ez azt jelenti, hogy a Szentlélek à s'ouvrir au monde. arra tol és bátorít bennünket, hogy nyíljunk ki a világ felé. Il y a un deuxième petit message dans ce texte. Egy másik üzenet, amit így Il y a ce látok. message explicite d'une poussée vers l'universel par l'Esprit Saint. Egyrészt ez a nyitás az univerzális, az nagy egyház felé. Et puis ça rappelle aussi autre chose. De még valami van itt. L'histoire de Babel. Bábel története. À Babel, il y avait une seule langue. Bábel tornya előtt, a bábeli zűrzavar előtt egy nyelven Et à beszélt partir d'un mindenki. moment, plus personne se comprenait. És aztán egy adott pillanattól kezdve senki nem ért Il y avait une semmit. confusion dans les langues. Egyfajta zűrzavar volt jelen a Tandis qu'ici à nyelvekben. Pentecôte, ils parlent tous des langues différentes. Itt pedig pünkösnél mindenki más nyelven Et beszél, tous comprennent les és apôtres. hirtelen mindenki mindent megért. Pourquoi? Miért? Ben, on ne comprend pas. Nem tudjuk. On Nem ne comprend pas értjük. pourquoi tout le monde se comprend là. Nem tudjuk, hogy miért lehet az, hogy Quand hirtelen on parle mindenki... dans l'Esprit Saint,
On se comprend, megérti egymást. Amikor a Szentlélekben beszélünk, on se reconnaît mutuellement. megértjük egymást. On reconnaît que l'autre appartient à Dieu, appartient à Christ, Ráismerünk arra, hogy a másik is Krisztushoz même si vous tartozik. connaissez pas sa langue. Még akkor is, ha nem ismeritek a nyelvét. Et à Babel, ils avaient construit une tour Bábelben au egy centre de la ville tornyot építettek a város központjában, pour toucher le ciel. azért, hogy felérjenek az égig. Où est le péché? Hol van a bűn? Eh bien ici, le texte dit, à Babel, ils voulaient se faire un nom. A szöveg azt mondja, hogy a bábeli toronyépítésekor az emberek nevet Ils avaient un akartak désir de szerezni. pouvoir. Hatalomra vágytak. Ils voulaient instrumentaliser Dieu, Istent eszközzé akarták se tenni. servir de Dieu, mais pour eux-mêmes. Kihasználni Istent a maguk dicsőségére. Et avant la Pentecôte, Pünkösd előtt les disciples de Jésus se demandaient tous qui est le plus grand parmi nous. Pünkösd előtt az apostolok egymás között azt kérdezték, hogy ki közülük a legnagyobb. Ils se préoccupaient d'avoir un nom, Az foglalkoztatta őket, hogy hol az ő helyük, d'être quelqu'un de spécial. hogy legyenek, valami különlegesek legyenek a tanítványok közül. Voilà, Pierre, Jésus lui avait promis la primauté. Péternek Jézus megígérte az Judas, elsőséget. l'argent. Júdásnál gérer volt l'argent. a pénz. Et chacun a des raisons de croire qu'il est important. És mindegyiknek volt valami oka azt gondolni, hogy ő fontos, és a legfontosabb. Mais après la Pentecôte, Pünkösd után ils s'oublient eux-mêmes. elfelejtik önmagukat. Ça y est, c'est la terre qui tourne autour du soleil. Végre a föld forog a nap körül. C'est pas le soleil qui tourne autour de la terre. Nem a nap forog a föld C'est la körül. révolution copernicienne. És ez a kopernikuszi feltalálás, vagy újdonság. Tu rigoles? Donc, pourquoi? Miért? Parce qu'ils s'oublient eux-mêmes. Ils proclament, quand ils ouvrent la bouche dans le Saint-Esprit, ils proclament les merveilles de Dieu. Azért, mert megfeledkeznek önmagukról, és Istent hirdetik. Ils parlent plus d'eux-mêmes. Már nem magukról beszélnek. Ils sont pas poussés par le désir d'impressionner l'autre. Nem az motiválja őket, hogy a másikra milyen benyomást tesznek. Alors on peut faire plein de choses pour Dieu. On peut faire des super concerts Lehet rengeteg dolgot csinálni Istenért. Nagyon jó pour impressionner les autres. koncerteket, azért, hogy Mais c'est pas ça l'évangélisation. másoknak tetszen. De nem ez az evangelizáció. Et quand on est dans cet enthousiasme de l'Esprit Saint, les mots sont secondaires. És amikor a Szentléleknek a tüze ég bennünk, akkor a szavak szinte másodlagosak. Mais on est comme fasciné par la présence de Dieu. Isten jelenléte Parce que veut faire l'Esprit Saint au milieu de nous. megragad bennünket, és az, amit a Szentlélek végbe akar vinni Et on est közöttünk. toujours surpris parce que l'Esprit Saint va faire. Mindig meglep bennünket, hogy mit csinál a Szentlélek. Ça souffle en Hongrie. Fúj a szél, nagyon Ça Magyarországon. souffle l'Esprit Saint ici. Hein. Itt van Szentlélek. Il n'y a une évangélisation dans l'Église que si on laisse le Christ entrer par le Saint-Esprit dans nos vies. Csak akkor beszélhetünk evangelizációról az egyházban, hogyha a Szent Lelket beengedjük az életünkben. Alors, les enseignements, d'accord. C'est important d'avoir des enseignements. Az előadások, a tanítások, oké, fontosak. Mais ce qui est primordial, c'est le rayonnement qui vous habite chacun. De ami mindennél fontosabb, az a belső ragyogás, ami bennetek van Parce que quand egyenként. on est amoureux, ça se voit. Mert amikor szerelmesek vagyunk, látszik. Vous savez, il y a beaucoup d'initiatives dans l'Église, Tudjátok, hogy az egyházban rengeteg kezdeményezés van. dans l'enseignement, dans l'évangélisation. Evangelizáció, előadások Mais à chaque terén. fois qu'on a une initiative dans l'Église, ça peut être Babel ou ça peut être Pentecôte. Valahányszor egy valami elkezdődik, lehet abból Bábel, vagy pedig pünkösd. Peut-être c'est bien qu'on fasse des choses dans l'Église tous, És fontos talán, hogy tegyünk dolgokat, az egyházban tegyünk, mais si j'essaye de me faire un nom, si j'essaye d'impressionner les gens, de ha ezt azért teszem, hogy legyen egy nevem, hogy mások csodáljanak, si j'essaye de me faire une position,
hogy jó pozícióban legyek, devenir évêque. püspök például. Ça, c'est Babel. Bábelről van szó. Mais si, en dépit de mes sentiments naturels, De ha elfelejtve az érzéseimet, parce qu'on a tous besoin de nous affirmer, mert mindannyiunknak szükségünk van arra, hogy megerősödjünk, c'est pas un péché de vouloir s'affirmer. és nem egy bűn az, hogyha szükségünk van megerősítésre. Mais en même temps, il faut purifier nos intentions. De fontos, hogy a szándékaink megtisztuljanak. C'est Dieu qui est maître et seigneur de notre vie. Isten az életünk mestere. Et on doit dire au Seigneur, non, je ne veux pas me faire un nom à moi, mais un nom à Jésus. Így kell szólnunk hozzá, nem Uram, nem a magam nevét akarom hirdetni, hanem Jézus nevét. Il y a un renoncement à vouloir se faire un nom pour soi-même, És itt le kell mondanunk arról, hogy a magunk dicsőségére mais dolgozzunk. de vouloir agir dans l'Église, dans le nom de Jésus, pour le nom de Jésus. Hanem arról van szó, hogy az egyházban Jézus nevét hirdessük, az ő dicsőségére dolgozzunk. Alors, évangéliser, c'est faire l'expérience de l'amour de Dieu, Tehát evangelizálni nem más, mint hogy Isten szeretetét megtapasztalni, et l'Esprit Saint peut rejoindre toute personne qui est devant nous. és a Szentlélek az előttem C'est lévő universel. L'Esprit Saint est capable de toucher tous les cœurs. minden egyes embernek szól. C'est pourquoi je vais vous donner des petits exemples. Ezért adok most nektek különböző példákat. Vous savez, c'est pas un devoir qui nous est imposé de l'extérieur. Nem egy kívülről jövő kényszer vagy feladatról van szó. Vous savez que le pape, il a créé un nouveau ministère. Dicaster, un ministère. Biztosan hallottatok arról, hogy a pápa egy új dikasztert Le hozott dicaster létre, pour l'évangélisation. az evangelizáció dikaszterét. Donc maintenant, on peut parler ouvertement de cette évangélisation. És így az evangelizációról nyitottan és nyíltan lehet beszélni. C'est pas pour nous faire un nom, bien sûr. C'est Nem pour le azért. nom de Jésus. Nem azért, hogy mi legyünk a Et il y a un középpontban, ministère pour cela hanem hogy Jézus nevét hirdessük depuis quelques mois. néhány hónap óta. Alléluia. Halleluja! Avant, on parlait d'évangélisation, tout le monde avait peur. Eddig, régebben, valahányszor evangelizációról beszéltünk, mindenki félt. Pourquoi? Parce que les gens, ils ont Miért? toujours l'impression qu'on va s'imposer aux autres. Azért, mert azt hitték az emberek, hogy rákényszerítjük önmagunkat. Mais c'est bizarre, ces chrétiens qui ont l'impression qu'ils vont s'imposer. De fura ezek a keresztények, akik mindenképpen azt hiszik, hogy rákényszerítik önmagukat a többiekre. Comment c'est possible qu'un chrétien pense qu'on peut imposer l'amour? Hogy lehetséges az, hogy egy keresztény még csak felmerüljön benne egy pillanatra is az a gondolat, hogy a szeretetet rá lehet kényszeríteni Pourquoi valakire. le chrétien est habité par cette pensée mensongère? Miért van a keresztények fejében ez a hazug gondolat? Ah, on va pas évangéliser parce qu'on va imposer. Nem megyünk evangelizálni, mert akkor az olyan, mintha rákényszerítenénk magunkat az Vous avez emberekre. reçu gratuitement, donné gratuitement, dit Jésus. Ingyen kaptátok, ingyen adjátok, mondja Jézus. Celui qui a reçu le Saint-Esprit sait très bien qu'il n'est pas digne de ce qu'il a reçu. Ha valaki a Szent Lelket megkapta, az nem azért van, mert méltó lenne arra. Parce que ce qu'il a vécu, c'était gratuit. Il n'a pas eu à payer pour recevoir le Saint-Esprit. Azért, hogy a Szent Lelket befogad, nem kell fizetned, ingyen kapod. Et tous les chrétiens qui n'ouvrent pas leur cœur au Saint-Esprit, ils ont toujours peur d'imposer Dieu. És azok a keresztények, akik félnek a szívüket kinyitni a Szentléleknek, nagyon gyakran azért teszik ezt, mert attól tartanak, hogy rákényszeríti Mais magukat cette Isten. pensée, elle est contraire au Saint-Esprit. De ez a gondolat, ez a Szentlélek művével ellenkező. C'est pas un devoir, l'évangélisation, qui nous est imposé de l'extérieur. Le pape, il a dit évangéliser, donc il faut que j'évangélise. Az evangelizáció nem egy kívülről jövő feladat, amit teljesítenünk kell, mert a pápa azt mondta, hogy evangelizáljunk. C'est une nécessité qui est à l'intérieur de nous. Egy belső szükség, C'est un privilège egy különleges de lehetőség, pouvoir parler de l'amour de Dieu à quelqu'un. hogy Isten szeretetéről beszélhetek valakinek. Quand on a été aimé par le Christ, c'est un privilège de pouvoir témoigner à un autre. Amikor megtapasztaltuk, hogy Krisztus szeret, az egy különleges lehetőség, hogy én ezt tovább mondhatom, elmondhatom egy másiknak. Alors il y a 2 mois, j'étais à Marseille 2 hónapja Marseille-ben voltam, avec une sœur là qui est parmi nous. egyik testvérünkkel, aki itt van közöttünk,
Et on voulait aller avec une cinquantaine de chrétiens sur la plage. À Marseille, il y a la plage. Marseille-ben van egy nagyon nagy strand, hát ugye ott a tenger, Avec, és egy 50 keresztény hívő emberrel avec des manèges, les gens ils vont là-bas pour s'amuser. le akartunk menni À côté. a strandra. Alors j'explique Van egy körhinta, meg el tudjátok képzelni. aux personnes És magyarázom, qu'on va peut-être sortir dehors hogy lehet, hogy arról lesz szó, hogy Demain. most holnap kimegyünk az utcára. et certains qui étaient devant moi És néhányan azok közül, akik velem szemben voltak, ont vécu un grand combat dans leur cœur. egy nagyon nagy benső küzdelemet értek meg. Ils voulaient pas aller. Nem akartak kimenni az utcára. Ils étaient jamais sortis à l'extérieur du mur de l'église Soha nem mentek ki a templomon kívülre pour être disponibles à la ville. azért, hogy hirdessék Istent. Et alors c'était étonnant parce qu'il y en a un qui lève la main, c'était un professeur d'université, Nagyon, nagyon érdekes volt. Volt közöttük egy egyetemi tanár, fölemelte a kezét, et alors on voulait simplement faire un flash mob à l'extérieur. Voilà. Egyszerűen a tervünk az volt, hogy kint a téren, vagy ott a strandon egy flashmobot C'est táncolunk. une musique qui annonce que Jésus est le sauveur, Egy olyan, in English. egy olyan dallal angolul, ami arról beszél, hogy Jézus Et puis a on voulait simplement megváltó. danser gratuitement pour les personnes. Egyszerűen csak így ingyenesen akartunk egy koreográfiát eltáncolni az embereknek. Et si les gens après voulaient nous poser des questions, És on ha allait leur répondre. ha az emberek ezek után nagyon szabadon, Alors, de akartak kérdéseket professeur, il lève la föltenni, main. akkor válaszoltunk. Na és akkor föltette az Il dit, egyetemi mais tanár a kezét. pourquoi aller voir les gens que j'aime pas dans la rue Ki megkérdezte tőlem, hogy miért menjek én olyan emberek felé, akiket nem szeretek, que je connais pas, que j'aime pas, akiket nem ismerek, nem szeretek, alors que les gens à mon travail, mon frère, il connaît pas Dieu. holott azok az emberek, akik körülvesznek, akik szeretnek, a kollégáim, ők nem ismerik Istent. Hallelujah! Fúha. Mármint, hogy nem, alleluja, azt mondta. On n'avait plus besoin de sortir, c'était gagné. Nagyon jó, megnyertük a csatát, nem kell kimennünk a templomon kívülre. Vous comprenez? Értitek? Il disait, mais mon frère, il a des difficultés dans sa famille. Ezt mondta, hogy a testvéremnek nagyon sok gondja van a családjában. Eh bien, il faut que tu invites ton frère à une session pour les couples, Igen, meg kell hívni a testvéredet, hogy pour qu'il jöjjön puisse réparer son couple aussi. egy lelki gyakorlatra, egy házaspáros Mais c'est à hétvégére, travers toi que Dieu va inviter ton frère. és rajtad keresztül szólhat Isten hozzá. Alors peut-être tu vas aller une fois dans ta vie dans la rue au nom de Jésus-Christ, Lehet, hogy életedben csak egyszer fogod az utcán Isten nevét hirdetni, et si vivre cette expérience une fois dans ta vie, ça te permet ensuite d'être attentif à ton collègue de travail, attentif à ton frère qui va pas bien, et de demander à Dieu, qu'est-ce qu'il faut que je leur dise, qu'est-ce qu'il faut que je leur és offre. talán ez az egyetlen egy Antonom. alkalom lehetővé teszi azt, hogy figyelmes legyél a kollégádra, a testvéredre, és hogy megkérdezd magadban, Istenem, mit mondjak nekik? Et voilà, ça c'est le cœur d'un chrétien qui passe et qui se réouvre à l'évangélisation. Egy keresztény embernek a szíve, amely kész, képes megnyílni az evangelizáció előtt. Il y a un Hongrois qui m'a dit il y a quelque temps, Van egy magyar ismerősöm, aki régebben mondta, il disait, c'est bizarre, moi, j'ai jamais osé dire que je suis chrétien dans ma classe. fura, de az osztályomban soha nem mertem mondani azt, hogy keresztény J'ai vagyok. toujours eu honte de dire que j'étais chrétien. Mindig szégyeltem azt, hogy keresztény vagyok. Vous pouvez avoir 22 ans et avoir toujours eu honte d'être chrétien. Lehettek akár 22 évesek, és 22 éven keresztül mindig bennetek volt ez az érzés, hogy szégyellitek azt, hogy keresztények vagytok. Eh bien ça peut changer, vous voyez, De ez megváltozhat. par l'ouverture du cœur à l'Esprit Saint. Ha a szívünket megnyitjuk a Szentlélek előtt. Parce qu'on m'avait dit de parler du kérigme.
Arra is kértek, hogy beszéljek a kerigmáról. Le charigme, c'est le noyau central de ce que nous annonçons aux hommes. A kerigma nem más, mint a lényeg, a magja annak, amit szeretnénk hirdetni. Le kérigme, ça veut dire le cri en grec, le cri des chrétiens. Görögül a kerigma nem annyit jelent, hogy kiáltani, kiáltás. Le résumé, voilà, Egyfajta le concentré rövid de összefoglalás ce qu'on dit au monde. kiáltva a világnak. Alors à la Pentecôte, vous voyez, il proclame les merveilles de Dieu. Pünkösdi Szentlélek tapasztalatnál látjátok, hogy Isten csodáit hirdetik. Première étape. Első pont. Deuxième étape, Pierre explique un petit peu ce qui se passe avec les prophéties. Il dit Másod- Joël annonçait la venue du Saint-Esprit. Második lépés, Péter hirdeti a Szentlélek eljövetelét. Hop, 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 hop. Il explique, après il dit Haladunk. cet homme, Majd azt mondja, ça y est, ez az ember. tout ça c'était pour arriver à Jésus. Miért Cet történt homme- mindez? Azért, hogy azt mondja, hogy az az ember, Que Dieu nous a donné, akit Isten küldött, qui avait fait des miracles et des prodiges. aki csodákat tett, Cet homme, c'est le Christ, il est venu. ez az ember Jézus. Les merveilles de Dieu. Tehát Isten csodái, Deuxième étape, l'annonce du nom de Jésus. Jézus nevének hirdetése. Troisième étape, Harmadik pont, 2 coups de tonnerre. két dörrenés. Pierre dit, vous l'avez crucifié, Péter azt mondja, hogy ti feszítettétek keresztre, mais Dieu l'a ressuscité. de Isten feltámasztotta. Eh bien, ce Jésus que vous avez crucifié, Dieu l'a fait Seigneur, il l'a fait Messie et Seigneur. Az a Krisztus, akit ti keresztre feszítettetek, Isten feltámasztotta és úrrá tette. Les merveilles de Dieu, Tehát Isten le csodái, nom de Jésus, Jézus neve, il est mort pour toi. meghalt érted Par ton péché, il est mort. a bűneid miatt, Et il est ressuscité par Dieu. és Isten ezt a Jézust Jésus-Christ feltámasztotta, est Seigneur. aki az élet ura, Seigneur de ta vie. a te életed ura. Il t'a lavé de tout Meg- ce qui t'empêche d'être avec Dieu. Megmosott minden bűntől, ami megakadályozza abban, hogy vele legyél. Eh bien, ce que je suis en train de vous dire, És ez a néhány ça s'appelle le kérigme. mondat, amit mondok, ez a kerigma. Le message Amen. central que nous annonçons. C'est pas un message philosophique, c'est pas un message abstrait, c'est pas une morale. Az a központi üzenet, amit hirdetünk nektek, és nekünk is hirdetnünk kell. On annonce une personne qui a donné sa vie pour moi. Egy embert hirdetünk, aki az életét adta értünk. Comment vous allez savoir que votre épouse vous aime? Parce qu'elle donne sa vie pour vous. Honnan tudjátok, hogy a feleségetek, a férjetek szeret titeket, mert az életét adja értetek? Comment vous les jeunes filles, vous allez savoir que ce garçon, il vous aime vraiment? Ti lányok, honnan fogjátok tudni, hogy ez a fiú tényleg szeret benneteket? Parce que vous êtes belle? Azért, mert hogy szépek vagytok? Vous allez vous tromper, hein? Nem, ez rossz Parce que ce gondolat. garçon, il est prêt à donner sa vie pour vous. Nem, onnan tudjátok, hogyha kész az életét adni értetek. Le kérigme, le cri des chrétiens, c'est que quelqu'un, Jésus-Christ, a donné sa vie pour moi. A kerigma, a keresztényeknek a kiáltása, hogy Jézus életét adta értem. Et il n'y a personne sur terre qui t'aime comme Jésus-Christ. És senki nincs a földön, aki úgy szeretne, mint Jézus. Il y a 1 an, on était en Espagne. Egy évvel ezelőtt Spanyolországban voltunk. Et alors, nous, quand on évangélise, on fait aussi de l'art. On fait chanter une chorale, on Mi- danse. Amikor evangelizálunk a közösségünkkel, akkor a művészeteket is bevonjuk, volt egy kórus, volt... Et puis à un moment, on a fait un flash mob avec les 3000, les 2000 de Guadarrama, je sais plus. A guadaramai Ouais. fiatalokkal, már nem tudom hányan voltunk, 2000-en, csináltunk egy közös flashmobot. Alors, c'était sur la place d'Orient. Attends, comment ça s'appelle cette place? Voilà. Donc sur la place d'Orient en Espagne. Madridban, a Place d'Orient. Et d'un seul Téren. coup, voilà, il y a 2000 personnes qui étaient là, Hirtelen egyszer qui se mettent à csak genoux par terre. 1000-2000 ember, aki letérdel. Et il y avait des gens qui restaient debout tout seuls au milieu, qui se demandaient ce qui se passait. Voltak emberek közöttünk, akik csak így Et d'un néztek seul coup, il y a une jobbra-balra, danse, voilà, mi történt. une És danse aztán qui ott volt commence. egy tánc, Et les egy gens étaient surpris, ils koreográfia. regardaient. Az emberek meg voltak lepődve, csak néztek. Et qu'est-ce que disait cette chanson? És mit mondott ez Eh a bien, dal? Voilà, Jésus est mort pour toi. Jézus meghalt érted, C'est lui qui t'aime véritablement.
téged igazán szeret, Personne d'autre n'a fait ce qu'a fait Jésus pour toi. és senki nem tette meg azt, amit Jézus tesz érted. Alors, moi, je chantais pas. Én nem énekeltem, nem voltam a kórusban, Et on s'est dit, bon, nous, on va rester ici gratuitement sur l'avenue où les gens marchent. én néhány testvérrel úgy döntöttünk, hogy ott maradunk azon a sétáló utca részen, ahol az emberek itt sétáltak. Donc on fait de la musique, on chante, Yo. voilà, c'est Oké. bien. Van egy On zenekar, dit notre joie. van egy kórus, kifejezzük az örömünket. Et nous, on a dit à Dieu, bon, nous, Seigneur, on est disponible. Mi pedig egy kis csoport, azt mondtuk Istennek, Uram, mi itt vagyunk készen arra, Si tu veux qu'on rencontre quelqu'un, hogyha szeretnéd, hogy valakivel találkozzunk, montre-nous qui on doit rencontrer. mutasd meg nekünk, ki az az ember. Bon, c'est pas facile quand vous êtes dans la rue de savoir qui vous devez rencontrer. Hát amikor az utcán sétáltok, nem könnyű megtalálni azt az embert, Alors akivel on avait un petit találkoznotok cadeau, kell. c'était un petit bracelet avec la parole de Dieu. És volt egy kis ajándékunk, amit előkészítettünk, egy ilyen karkötő, amin Isten puis, il y a 3 igéjéből Asiatiques volt egy qui arrivent. rész. És ilyen 3 ázsiai fiatal. Alors moi j'étais avec une jeune de 17 ans, je dis allez on va aller les voir. Én egy fiatal, 17 éves lányjal voltam, és egymásra néztünk. Alors és ils étaient tous gondoltuk, sourires, hogy, ils étaient heureux de ne... Fú, menjünk, beszélgessünk velük. Ils ne nous connaissaient pas, donc ils faisaient un peu attention, mais les Asiatiques sont très souriants. Nem ismertek bennünket, de az ázsiaiak nagyon kedvesek, udvariasan fogadtak Alors il y avait deux bennünket, filles qui étaient bien habillées, tout ça. Hop. Volt 2 Bien. lány, aki nagyon szépen föl volt öltözve, Et puis ce garçon. és egy fiú. Et on a dit on a un cadeau pour vous. Alors les filles, elles ont dit És non. akkor mondtuk nekik, hogy hát van egy ajándékunk a számotokra. Et je dis on est Lányok chrétiens. azt mondták, hogy nem, köszönjük. Alors le nem garçon il me kérünk bele. dit, Mondtuk nekik, de keresztények vagyunk. it was in English because... Angolul történt az egész, mert hát oké. euh, A fiú viszont, chrétien, keresztények? le pain, le vin. A bor és a víz, nem kenyér. Bocsánat. Moi je me dis mais qu'est-ce qui se passe Seigneur? Qu'est-ce que je dois dire à ce garçon Jésus? És így magamban mondtam, fú Jézusom, mit mondjak Et puis ennek d'un az seul coup, embernek? il m'a éclairé. És aztán hirtelen jött egy ötlet. Parce que moi, qu'est-ce que je peux dire à un Asiatique qui est bouddhiste? Én mit mondhatok egy ázsiai fiatalnak, aki Je buddhista? savais que je devais parler de l'amour de Dieu, l'amour de Tudtam, hogy- Jésus, mais comment faire? Isten szeretetéről akarok neki beszélni, de hogyan Alors là, tegyem? d'un seul coup, ça s'est éclairé dans ma tête. Aztán hirtelen jött egy ötlet. Et je lui ai dit, oui, Igen, mondta neki, ez az. eh bien, le pain et le vin, A bor és a kenyér. c'est Jésus qui a donné sa vie pour nous Jézus montrer az, son amour. Jézus az, aki azért kaptuk tőle, hogy megmutassa nekünk a szeretetét. Alléluia, j'avais annoncé Jésus. És végre tudtam hirdetni Jézust. Mais moi, je ne savais pas ce qui se passait dans son cœur. De én nem tudtam, hogy mi történik benne. Ça a été très court ce que j'ai dit. Nagyon rövid volt, amit mondtam neki. Après, je lui ai posé la question. Aztán pedig feltettem neki Bon, egy est-ce que tu kérdést. veux un petit cadeau, un petit morceau de la Cela- parole de Dieu? Szeretnél egy ajándékot a Szentírásból, egy Alors oui, il a mondatot? dit oui, on lui a Azt mis mondta, hogy simplement igen, ce petit igen. bracelet. És felkötöttük a kezére ezt a Donc karkötőt. il avait accepté quoi. Tehát mégis valamit elfogadott. Et puis après, dans mon cœur, je me suis dit, bon, Aztán pedig a szívemben azt mondtam, je lui ai dit, est-ce que tu veux qu'on prie pour toi? gondoltam, na jó, kipróbáljuk. Szeretnéd, hogy imádkozzunk, érted? Alors là, les deux filles, elles ont fait un pas en arrière. Ekkor a 2 lány Elles ont eu peur, vraiment. 2 lépést hátra mentek, annyira megijedtek. Et le garçon, De il a a dit fiú? oui. Azt mondta, hogy igen. Je dis, zut! És mondom, úristen, most Maintenant, mit faut csináljunk? Imádkoznunk kell egy buddhistáért. Alors, c'était tout simple. Moi, je suis vraiment pauvre. Hein. Je ne sais Ouais, pas ce que ouais. Jésus peut faire. Nagyon egyszerű volt a dolog. Én nagyon Alors, je lui ai szegény simplement vagyok. dit, écoute, je vais simplement poser la main sur toi, puis je vais prier parce que Elmondtam tu neki, veux qu'on prie figyelj, pour toi. Bon. hát mivel azt Alors, akartad, avec la jeune, imádkozzunk on a posé érted, la main sur son épaule. a kezünket rátesszük a válladra, és imádkozunk On érted. était dans la rue. Hein. C'était bon. Itt az utcán voltunk. Et j'ai demandé, je me suis adressé à Jésus, j'ai dit, Jésus, Et qu'il puisse Jézushoz- connaître ton amour. Jézushoz szóltam, és így ezt mondtam neki, Uram, add, hogy meg tudja ismerni a te nevedet. Ce garçon, Ez a c'est la fiú première fois de sa vie sur Terre életében először qu'il y a un chrétien qui prononce le nom de Jésus sur sa vie. hallotta, hogy egy keresztény Jézushoz szól előtte, és kéri, hogy legyen Il est jelen az bouddhiste depuis életében. des générations. Buddhista már több generációnk óta. Eh bien, il faut savoir une chose, Egy valamit kell tudni, il n'y a que l'Esprit Saint qui peut toucher son cœur au moment où je prie. csak a Szentlélek az, aki megérintheti a szívét, akkor, amikor imádkozok Mais érte. l'Esprit Saint, il m'a dit, c'est toi qui pries, Norbert. De a Szentlélek azt mondta, Norbert, imádkozz érte.
tu dis le nom de Jésus sur ta bouche, sur tes lèvres. Mondd ki a nyelveddel, a száddal Jézus nevét. Et après, c'est moi qui touche son cœur. Aztán majd én megérintem a szívét. Comme Pierre, quand Pierre il a dit Jésus, l'Esprit Saint est tombé sur Corneille. Mint Péter. Péter kimondta Jézus nevét, és a Szentlélek leszállt. Ok, donc moi je vais ouvrir la bouche, c'est moi qui vais dire Jésus, et puis ensuite c'est l'Esprit Saint qui Én kinyitom a számot, travaille dans nos cœurs. Jézushoz fogok szólni, és Parce que c'est pas moi qui ai l'Esprit Saint, c'est... Szentlélek fog dolgozni a szívetekben, a szívünkben. Mert nem én vagyok az, a Szentlélek. Ok, on fait une petite prière. Akkor imádkozzunk együtt. Seigneur, je te remercie de ta présence ici, d'être un Dieu vivant et ressuscité. Úr Jézus, hálát adok neked jelenlétedért, hogy élő Isten vagy, és itt vagy közöttünk. Et Jésus, quand tu es parti, tu nous as promis qu'on serait plus tout seul. Jézus, amikor elmentél a földről, megígérted, hogy többé nem leszünk egyedül a földön. Et que tu voulais nous donner ton esprit, ta présence dans l'Esprit Saint. Hogy szent lelkedet akarod nekünk adni, és rajta keresztül önmagadat. Dans le pain et le vin. A borban, kenyérben. Et aussi dans ton Esprit Saint. És a Szentlélekben. Et Seigneur, nous avons soif de cette eau. Úr Jézus, szomjazunk erre a vízre. De cette eau vivante, de cette eau vive pour nous-mêmes. Arra az élő vízre, mi az életünkből hiányzik. Voilà, viens Saint-Esprit sur nous, viens descendre. Kérlek, jöjj Szentlélek, jöjj és szállj le ránk. Comme l'eau de la mer vient sur nous, sur le sable. Mint ahogyan a tengervize megvizesíti a homokot. Viens Esprit d'amour. Jöjj, szeretet lelke. Merci de ce que tu fais maintenant, nous te bénissons. Köszönjük neked mindazt, amit most, itt és most teszel. Gloire au Père, au Fils Az Atya, et au a Saint-Esprit, Fiú és a Szentlélek nevében. maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Je vous remercie beaucoup Köszönöm a figyelmeteket. de m'avoir écouté. További tartalmakért iratkozz fel YouTube csatornánkra, és kövess minket a közösségi felületeinken is.